Jó estét kívánok! Tegnap kitűnően hajrázott az Európa-bajnokságra készülő magyar férfi kézilabda válogatott Izland ellen a norvégiai Posten kupán, és 1 góllal győzött. Ma a házigazdák ellen lépett pályára a csapat, kevesebb sikerrel. Jó úton haladunk, ám még messze ennek a bizonyos útnak a vége. Így lehetne összegezni a válogatott norvégok elleni találkozóját. A zöldben játszó magyar csapat a második félidő közepéig biztosan tartotta 1-2 gólos előnyét, azonban ekkor következett egy szinte már megszokott hullámvölgy, amit a házigazdák ki is használtak. Először 26-25-nél vették át a vezetést, és innen már meg is tartották azt. Szombaton ugyanis hiányzott Ijésék remek hajrája, ennek ellenére a látottak bizakodásra adhatnak okot az EB tekintetében, ám van még mit javítani. Norvégia, Magyarország 35-29. Visszakapta licenszét a Fehérvár labdarúgó csapata. Az MLS licenszadó testülete ma hatályon kívül helyezte november 30-i visszavonó határozatát. Szombat délelőtt a Felcsúttal játszott edzőmérkőzést a Fehérvár FC, amelyben valamennyi, persze éppen nem sérült kulcsember pályára lépett. Ebből arra következtethettünk, hogy az új tulajdonos megegyezett az adósságok törlesztéséről a játékosokkal, akik az ígéretes jövőkép ismeretében maradnak Fehérváron. Délelőtt ezt még senki nem kívánta hivatalosan megerősíteni, mert a licencbizottság Budapesten ülésezett, és a klub vezetői a testület döntéséig nyilatkozatstoppot rendeltek el. Délután aztán megnyugodhattak a fehérvári illetékesek és szurkolók, hiszen a hiánypótlásnak köszönhetően a klub visszakapta licenszét. A csapat amúgy 4-0-ra verte a Felcsútot, és már nyugodtan készülhet a tavaszi komolyabb feladatokra. Idegenben vagy otthon a Dombóvárnak úgy tűnik mindegy. A tabella 3. helyen álló férfi kosárlabda csapat ma listavezető Falkót szomorította. 10 perc alatt döntötte romba a Falkó addig felépített művét a Planet Leasing Dombóvár, az Unika férfi bajnokság rangadóján. Az első félidő végén még 10 ponttal vezettek a nagyszerűen célzó és precízen játszó vendégek, akiknek idáig csak egy vereségük volt a bajnokságban. A Dombóvár azonban a harmadik 10 percben egy fantasztikus szériát produkált. A két amerikai varázsló English és Mills vezérletével 30-15-re nyerték ezt a 10 percet. A hajrában pedig mindig higgadtan, jókor, jó megoldást választva megőrizték előnyüket. Így a végeredmény Dombóvár-Falkó 91-85. A Dombóvár másodszor a bajnokság csapatai közül le tudta győzni a listavezetőt. A férfi vízilabda OB1-ben a címvédő Vasas az Újpesttel találkozott. A vártnál jóval könnyebben győzött a fehér sapkában játszó Teva Vasas Flakett az Unika Újpest ellen a vízilabda bajnokság tavaszi nyitórangadóján, pedig a félidőben csak 1 góllal 3-2-re vezetett Földi László együttese. A harmadik negyedben aztán a tavalyi évjátékosának választott Varga Dániel beindította a gólgyártást, és 3 góljával, Nomeg Mátyás távoli lövésével 3 perc alatt 7-3-ra módosult az eredmény, de a negyed végére már 12-5-re vezetett a Vasas. Az utolsó 7 percben ezt még 6-tal tovább növelték a fiúk, a végeredmény Vasas Újpest 18-6. Január 20-án kezdődik a műkorcsolya és jégtánc Európa-bajnokság Zágrábban. Hogy magyar részről kik indulhatnak, arról a hétvégi országos bajnokság dönt. A legnépesebb mezőny a nőknél gyűlt össze. A 6 versenyző közül a legszínvonalasabb produkciót a kiváló napot kifogó Sebestyén Júlia mutatta be. Mindig is munkált bennem ez a bizonyítási vágy, hogy én képes vagyok ilyen programokra, és én remélem, hogy majd az Európa-bajnokságon is egy ugyanilyen jó rövid programot fogok majd tudni futni. A szintén a zágrábi kontinensviadalra készülő Pavuk Viktória ugyan rontott egyet, de ettől függetlenül a második helyen áll. A Hoffman Nóra Elek Attila kettős szétválása után megmaradt egyetlen jégtánc kettősünk. Barta Krisztina és Tóth Ádám tét nélkül korcsolyázhatott. A férfiaknál a rövid program után Várdanyán Tigrán vezet, és bő 35 év után feléledni látszik páros műkorcsolyázásunk a Genem Treffort dugónak köszönhetően. 22 óra 2 perckor jövünk legközelebb, szép estét, viszontlátásra!